A legbüszkébb az Intermachine helikopterre vagyok, ezzel nagyon jó repülni. Eddig nagyon sokat repültem vele a nyáron, meg tavaly nyáron is, és tényleg nagyon barátságos. ...25 éve kezdtél el repülni, és 20 éve építesz egyedi helikoptereket, ha jól számoltuk. Igen, 1998-ban kezdtem a helikopterekkel való ismerkedést, előtte autóztam, az volt a minden. 2 évig abszolút autómánia volt, volt különböző villanyautóm, belső égésű robbanómotoros autóm, és egyszer megvettem ezt a helikoptert, az első helikoptert, és onnantól elmúlt a varázsa az autóknak, utána csak helikopter. Hát mi úgy tanultunk annak idején helikoptert vezetni, hogy ott voltak a nagy öregek. Juhász Bandi, mindenki ismerte, Mihóki Zoli, Almási Pisti, Blahunka Zoli, ővelük jártunk ki, ők voltak a mentorok. Aki közvetlenül foglalkozott velem, ő volt a Nagy Zoli, és A-tól Z-ig mindent elmesélt a helikopterről, ő segített először beállítani. Emlékszem, kimentünk a mezőre, kivittem a frissen összerakott, saját magam által összerakott helikoptert, megmutattam a Juhász Bandinak, és akkor mondta, hogy na fiam, menj össze, nézd meg a rajzot, rakd össze rendesen, és majd hónap gyere ki. Mosquito Basic helikopterrel kezdtem, ő belőle lett egy Mosquito Expert, majd később egy Hirobo Skidu 50-es gépem lett, amivel elég sokat repültem, és nagyon-nagyon érdekelt ez a mechanika, tehát ahogy a fogaskerekek kapcsolódnak, ahogy pörög, forog, a vezérlés. Elég hamar megértettem, hát kicsit nagyképű az, hogy megértettem a helikopter működését, de úgy nagyjából megsejtettem a helikopter működését, és így már nem volt nehéz, hogy saját gépet tervezzek. Annak idején még nem nagyon volt internetünk se, illetve nagyon kevés helikopteres tartalom volt az interneten. Robbe katalógusokat bújtam, mert ott mindegyik helikopternek meg volt a robbantott ábrája, tehát onnan sokat lehetett tanulni. Illetve hát a meglévő helikopterek, hogy mi hogyan van megoldva, és mindegyiknek tudtuk a gyenge pontját. Tehát a Mosquitónak, hogyha egy kicsit a farokkihajtás csapágya meglazult, korrodálódott, elhasználódott, elkezdett melegedni, és szépen kiolvasztotta magát a műanyag házból. És emiatt voltak törések, zuhanások. Na és akkor ilyen ötletek is jöttek nekem, hogy akkor fémből csinálom a csapágyházat, és elkezdtem a saját helikoptereket megtervezni. Igazából elsőként a Coaxot terveztem meg. Annak idején azt belső égésű motorral, egy 45-ös motorral terveztem, és még akkor semmiféle elektronika nem állt rendelkezésünkre, csak a giroszkópok. És még eleinte akkor is csak a pörgettyűs, aztán később már jöttek a piezo giroszkópok. Nagyon sokat nem tudtam repülni, ha szél volt, már szinte lehetetlen volt repülni, mert nem volt, ami stabilizálja a 2x3 ágú rotort. Tehát nem volt Hiller rendszer, Bell-Hiller rendszer, ami stabilizálja a gépet, és akkor neked nincs sok dolgod. Később megérkezett egy elektronika, egy osztrák gyártmányú General Laser, úgy emlékszem, az volt a neve. Az passzív infrared érzékelőkkel volt felszerelve, 4 darabba, egy kis dobozka, a 4 sarkában 4 darab passzív infrared, le kellett tenni a mező közepére, és érzékelte az eget meg a földet. Amikor ezt beszereltem a gépbe, gyönyörűen, stabilan, magabiztosan tudtam vele repülni, és akkor éreztem meg azt, hogy igen, ennek van így létjogosultsága, és akkor már elkezdtem tervezni a következő koaxiális helikoptert. Később jöttek az elektronikus flybarless vezérlők, így teljesen stabil működést adott a gépnek. Először a Helicommand, az legendás,
Már olyan legendás, hogy már nem is gyártják. A Coax az sok álmatlan éjszakát okozott. Először legyártottam egy rotortengelyt. Korábban volt egy tandem helikopterem, amit szintén én gyártottam. Azt úgy gyártottam, hogy azt a Hirobo helikopter, Hirobo tandemet lemásoltam. Tehát megméreteztem a csapágyházakat, alkatrészeit, és legyártottuk. És abból megmaradt a rotoragy, és akkor Sanyi barátom, Nagy Sanyi barátom sokszor felidézi, hogy és akkor a Ramó járkált, és akkor a rotor tengelyen húzogatta az imbolygó tárcsát, és teljesen elborult aggyal nézte, hogy ez majd hogy fog működni. De hát ez körülbelül így nézett ki. Én nem tudom, hogy nekem honnan jött ez a tudomány. Én informatikus vagyok, azt tanultam. Ez a gépészet, ez csak így jött. Maradjunk abban, hogy nagyon nagy érdeklődés, hobbi szinten űzöm, és a 25 éves tapasztalat az szerintem az segít abban, hogy jól meg tudom satszolni, illetve iszonyatos nagy segítség az, hogy az interneten mindenféle katalógus adat föllelhető. Tehát megnézek, kitalálom, hogy mekkora fogaskereket szeretnék, mekkora modulusszal, mekkora fogszámmal, és katalógus adatok megvannak. Megvan, hogy mekkora nyomatékot bír. Az utolsó szóig megvan minden katalógus adat. Tovább megyek, CAD-ben le lehet tölteni a 3D rajzát, tehát nekem még azzal se kell foglalkoznom, hogy megrajzolom, hanem letöltöm és beteszem a rajzomba. A legelső Coax után még építettem 2 Hurricane helikopterből, össze lett csatolva 2 helikopter, abból építettem egy tandemet, ami szintén nagyon jó, YouTube-on föllelhetők a videó, nagyon szépen repült, több barátom is repült vele úgy, hogy először fölemelte és rendesen 8-asozott repült vele. Aztán utána megépült a kis verzió, ami garázsba való, meg zárt térbe. És aztán utána jött még egy koaxiális helikopter, ami mai napig megvan, abból 2 készült, az egyiket egy tajvani barátom vette meg, úgyhogy Tajvanról érdeklődnek a koaxiális helikoptereim után. Aztán végül is lett az Intermachine helikopter. Na most Európának ezen a részén nem nagyon van Intermachine helikopter, Svájcban tudjuk, hogy van, meg az Alpokban. Svájcban fakitermeléshez használják például ezt a helikoptert, ezekkel szállítják, kivágják a hegyen, automata markoló megfogja és leviszi a folyóhoz, folyóra bedobja és szépen leúsztatják a feldolgozó helyre. Na ez nagyon tetszett nekem ez a technika, tehát ez annyira nem normális elrendezés, hogy nagyon tetszett. Szerencsére az interneten találtam egyetemi tanulmányokat, és azokat én szépen tanulmányoztam. Ott le volt vezetve minden, hogy mi volt a terv, és hogy lett kivitelezve. És rengeteg fotó állt rendelkezésre, ez a Kamax nevezetű helikopter, ezt teheremelésre használják, tehát úgy nagyjából a saját súlyát el tudja vinni, és még 2000 méteren is ilyen 1000 kilót föl tud emelni, tehát amikor nagyon ritka, nagyon hideg a levegő. A pilóták azt mondják, hogy nagyon könnyű irányítani, rengeteg erő, ami egy normális helikopternél ébred, amit a farokrotor okoz, illetve menet közben az aszimmetrikus emelés, ami a rotorlapátokon keletkezik. Ezek igazából megszűnnek, mert minden szimmetrikus a helikopteren. 2012-ben fogalmazódott meg bennem, hogy ezt nekem meg kell építenem, ezt a helikoptert. Ez nekem kell, ez annyira tetszik, hogy ez nekem kell. Esélytelenek nyugalmával nekiálltam a tervezésnek, és elég sok verzió elkészült, amire azt mondtam, hogy na, akkor talán ez lesz a végleges. Ezt azért mondom, ezt az esélytelenek nyugalmát, mert Magyarországon manapság elég nehéz olyan iparost találni, akinek van otthon mondjuk CNC gépe,
és normális áron, megfizethető áron meg tud munkálni egy-egy darabot. Mivel hogy belvárosi lakásban élek, tehát itt nem nagyon tudok gépműhelyt fenntartani, úgyhogy itt csak a tervezőiroda van. Aztán egyszer 2017-ben egy ismerősöm fölhívott, hogy látta a YouTube-on az animációját a Intermachine helikopternek, és hogy ő is gondolkodott, hogy szeretne egy ilyen helikoptert gyártani, csak ő gázturbinásban szeretne gyártani, és nagy méretben, hogy nagy terhet tudjon fölemelni. Tehát ő ilyen 3 méteres rotorátmérővel gondolkodott. Megkért engem, hogy eljöhetne egy konzultációra, hogy beszélgessünk erről a történetről. És akkor természetesen engem is érdekelt a dolog, és ő mérnök ember lévén már ő kezdeti rajzokat csinált magának, hogy ő hogy képzelte, és azt megmutatta nekem. Abban maradtunk, azzal váltunk el, hogy majd jelentkezik, amikor készen vannak a rajzai, nézzük meg, hogy ő is mindent jól gondolt, és akkor majd valami történik. Aztán egy év múlva fölhívott, hogy ő legyártaná nekem az alkatrészeket, ő neki egy gépműhelye van, ő ott a vezető, tulajdonos, és hogy építsen meg, nézzük meg, hogy működik, és akkor majd annak függvényében eldönti, hogy akar-e vele foglalkozni, vagy nem továbbiakban. És tényleg úgy is volt, pár hét alatt legyártották az alkatrészeket, a szénalkatrészeket, fogaskerekeket, ezeket részben vásároltam, részben legyártattam. És összeállt a gép, fölprogramoztam a Flybar-less vezérlőt, ami szintén egy helicommand, de már az újabbik fajta helicommand, a 3SX, és nem működött nekem jól ez a gép. Tehát kimentem, repültem vele, 8-asoztam, egy helyben megálltam, de volt egy bizonytalanság oldalirányba, tehát hogy a farok irányba bizonytalan volt, tovább csúszott, nem álltott meg, tehát nem álltott meg, mint egy rendes helikopter, hogy koppanásszerűen megállt, és ez nagyon frusztráló volt vezetés közben, hogy bizonytalan. És akkor eltelt egy év, és egyszer csak gondoltam, hogy hát ezt össze lehet rakni másképpen is, ezt a farokvezérlést. Én úgy tettem össze, vagy úgy állítottam be a farokvezérlést, hogy egyik imbolygó tárcsa előre billen, másik hátra billen, és ez a nyomaték elfordítja a gépet. Utána az ötlet az volt, hogy csináljuk meg, mint ahogy az igazi is működik, hogy az egyiknek nagyobb kollektívet adok, a másiknak kisebb kollektívet adok, és emiatt a forgatónyomaték fogja elfordítani, és a giroszkóp ezt a mozgás különbséget fogja kompenzálni, illetve ezt a mozgást fogja kompenzálni, hogyha nem az én irányításom miatt fordult el a gép. Összeraktam ezzel az új vezérlést, annyi volt a történet, hogy 2 vezetéket meg kellett cserélnem a Flybar-less vezérlő csatlakozásánál, illetve a programba 2 csatornát meg kellett cserélnem. Tehát tényleg ennyi volt csak a változtatás, és onnantól pedig csoda, hogy repül ez a gép. Tehát abszolút barátságos. Most már 4 modellező társamnak is odaadtam, hogy kérlek, repülj vele, mondd el a véleményed, és mindenki azt mondta, hogy tök jó. Tehát, hogy tetszett nekik, nagyon tetszett nekik. A legbüszkébb az Intermachine helikopterre vagyok, ezzel nagyon jó repülni. Eddig nagyon sokat repültem vele a nyáron, meg tavaly nyáron is, és tényleg nagyon barátságos, könnyen kezelhető, bármilyen szélben föl tudok szállni, legutóbb 30 km/h szélbe repültem, direkt azért, hogy bírja a szelet, és tényleg abszolút repülőképes. Ezek a helikopterek egyedi darabok, illetve 2 készült ebből az Intermachine-ből, illetve a Coax-ból is 2 darab készült. A tervezés után keresek egy gyártót. Általában ismerősök, jó barátok, nagyon sokat segített Bartos Gábor barátom, ő főleg a fémalkatrészek előállításában. Varró Simon barátom nagyon sokat segített nekem a karbonalkatrészek legyártásában, tehát ő vágja ki nekem, van egy precíziós marógépe, és ez a gyönyörű szépen
teljesen gyári minőségbe ki tudja vágni az alkatrészt. Nem titkolt vágyam, hogy el tudjam adni legalább az egyiket, és akkor az finanszírozza valamennyire a fejlesztési költséget, illetve az anyagköltséget. Ezek a helikopterek le vannak dokumentálva, és bármikor, bármelyik alkatrész után gyártható, reprodukálható. Sajnos nekem nincs olyan ismerősöm, gyártóm, aki ezeket le tudná kis szériába gyártani. Kellene először piacot kutatni, hogy mennyi az igény rá, illetve ezek csak mechanikák. Ezeket én legyártom, tökéletesítem, hogy felhasználhatóak legyenek kasznis gépekben, amin akár egy élethű burkolatot kap. Jelenlegi projektem egy Hirobo tandem helikopter, egy Vertol. Ez az a Vertol, amiről kb. 20-22 évvel ezelőtt levettem a méreteket, és megépítettem saját magam. Ez most visszakerült hozzám, és ennek van kasznia, úgyhogy most azon dolgozunk Sándor barátommal, hogy gyönyörű szépre megépítjük. Maga a mechanika az már repül, tavaly egész nyáron azzal repültem, és most a kaszni munka a soron következő, amihez én annyira nem értek, de Szabó Sándor barátom bevállalta, hogy ő lefesti, és professzionálisan szeretném megcsinálni. Most fut még egy projektem, ami már igazából 2016 óta fut, az egy kábelkamera. Ez a kábelkamera, ezt úgy kell elképzelni, hogy ki van feszítve egy kültéren, beltéren, ki van feszítve két pont között egy 150-200 méteres fémbetétes hegymászó kábel, egy ilyen statikus kábel, és arra fölteszek egy kocsit, egy kábelkamera kocsit, ami szintén távirányított, futab a rádió az alapja, és egy ilyen rendszert terveztem. Ezen a kocsin lóg egy bármilyen gimbal, a gimbalon bármilyen kamera, ami tévés vagy filmes kamera is lehet, mind a kettő volt már, mind a kettőt használtunk, sőt még 3D-be is forgattunk már filmet, és ennek a projektje is fut. Most is várom, hogy kis karbantartásra visszaérkezzen a szerkezet, illetve vannak apró fejlesztések, azokat folyamatosan beleépítem, mert mindig kitalálunk valamit menet közben. És az egész rendszert én építettem, tehát hogy az irányító pult, a töltésrendszer, mindent abszolút, és hát elég sok helyen voltunk már ezzel az évek alatt. Úgyhogy ilyen nagy produkciókban is részt vettünk, nemzetközi élőadásokban is részt vettünk vele, és eddig kifogástalanul teljesített. Az elmúlt években, meg a munkásságom alatt építettem tandemeket, koaxokat, intermeshinget. Gondolkodom, hogy mi lesz a következő nagy projekt, de azt hiszem most a legközelebb, ami megfogalmazódott bennem, egy nagy tandem építése, ami 700-as rotorokkal, tehát hogy 70 centis rotorokkal, háromágú, elől-hátul 3-3 ágú rotorral, és azt szeretném megépíteni, és ahhoz is egy kabint szerezni. A Vario gyárt, őtőlük meg lehet vásárolni. Sajnos a kabingyártás az egy másik szakma. Nagyon komoly műhely kell, ahol elszívó berendezések, mindenféle szerkezetek kellenek. Az szintén nem lehet egy belvárosi lakás 3x3 méteres kis sufniával megtervezni.